6 éven aluliak számára nem ajánlott. Az az Everhead-en Edging Street. Indíts már el! Elmerre küldtem, bazd meg. Lövi rám! Lövi rám! Nem bírta, nincs övem. Lövi rám! 35 szak nincs. Lövi rám! Lövi rám! Lövi rám! Félrement! Anya! Segíts! Mondd a lányok, hogy szeretem! Segíts! Segíts! Nincs övem, bazd! Segíts! Nincs övem! Nem tudok odáig elmenni! De nincs övem! Segíts! Gyere ide, hát kilőlek ember! Segíts! Mivel a primasszar már kötözködött az ánusznyílásommal, nem volt sok időm feldolgozni a döbbenetet. Mintha döntött törzsű evezést próbált végrehajtani, berogyasztott térdel láttam neki a különleges műveletnek. Az akció végül is sikeres volt, de sajnos az ebatta szutkos egyik fele a mögöttem lévő csempés falra locsant. A helyen nem volt kefe, de még WC papír se volt, úgyhogy a Claude Monet által inspirált, impresszionista stílusjegyeiben fogant festcsentett alkotást ott kellett hagynom emlékbe. Amikor ilyen jó alatt. Ja, bazd meg, ez bodza. Jó, előveszem a kattogos billentyűzetet. Kattangamos. Bluszkos meg ilyenek, bázzák. Várjál. Kurva milyen retkes. A hülye milyen retkes, meg milyen nehéz. Most csak leporoltam. Mi? Fasz, mit csináltál vele? Leporoltam. Mi az Epic ID-d? Te bumburnyák! Ja. Crosshound! Vannak itt crosshoundok. Here they my little neck. How's the crippling darkness? Just wanted to let you know I did some baking and over the weekend I don't just... French anyway, crosshound for you guys about it is all I don't understand it. Still miss you asshole. Love it. Honor. Köszönöm. Tessék meg. Tessék meg. Jó lesz pár.
Van az a csávó. Történt. Allahu Akbar, Történt. Allahu Akbar. Igen, mondja. Allahu Akbar, Allahu Akbar! Allahu Akbar, Allahu Akbar! Szerintem szomszéd csalódtam. De az egyiken keményebb rizsór, nem tudom miért. Megégett egy kicsit. Törd már a tárgyat, bazd meg. De meg van az a kutyát, tudod, a köntösben. És van egy kutya, és itt töketi a serpenyőt.